Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta-vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta-vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta-vrinda Jaya Shri Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Paramahansa Parabhajakacharya Ashtatara Sisi Maharaj Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai Jai Om Vishnupad Paramahansa Parabhajakacharya Ashtatara Sisi Maharaj Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada Ki Jai Ananta Koti Vaishnavrinda Ki Jai Namacharya Shalaharidas Thakur Ki Jai Prem Sikaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Vrinda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopana Shama Kund Radha Kund Gira Govardhana Ki Vrindavan Dham Ki Jai Mayapur Dham Ki Jai Gangamai Ki Jai Jamunamai Ki Jai Tulasi Devi Ki Jai Bhakti Devi Ki Jai Harinam Sankirtan Ki Jai Saima Veda Bhakta Vrinda Ki Jai Nittai Gaur Premanande. All glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories, Shri Shri Guru and Gauranga, glories to Srila Prabhupada. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravana Kacharni Nirvishesha Sanjivari Paskachari Shatari Panchakopa Tirubhasha Kripa Sindhu Evasha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hare Krishna. Welcome back. Üdv újra itt. Hare Krishna. So I do believe this is the class I'll be giving on this trip at least. Úgy gondolom, hogy ez az utolsó lecke, amit ez alkalommal tartani fogok. And I told you, if you have any questions,
This is 7th class I'm giving in. It's like 1 month worth of classes, 2 months worth of classes in just 3 days, 3.5 days. És mondtam, hogy most lehetnek majd kérdések. Ez a 7. lecke, amit tartok 3 nap alatt. Hát 7 lecke az elég lenne 1 hónapra, vagy inkább 2-re is. So, the schedule. Yeah. Prabhupada's schedule. A napirend, Prabhupada napirendje. Okay. We'll start with that. I've been promising him for 3 days, Prabhupada's schedule. 3 napja ígérgettem, úgyhogy ezzel fogunk kezdeni. I was just talking with lunchtime with Maharaj, kind of about Prabhupada's schedule. Ebédidőben beszélgettünk Maharajjal, és hát ez benne volt Prabhupádnak a napirendje. Way back in the 70s, we would go over Bhaktivinoda Thakur's schedule. He put everything down on paper, black and white, his schedule. 1970-ben végigmentünk Bhaktivinoda Thakurnak a napirendjén, ő mindent leírt, az egész napirendjét. I don't know the exact schedule, but I do know that he put everything on there when he chanted japa. Nem tudom pontosan, hogy már hogy mi volt, de tudom, hogy leírta, hogy mikor japázott. He even wrote when he took prasadam and what he took as prasadam. Azt is leírta, hogy mikor fogadott el prasadamot, és mi volt az. When he slept, when he took his nap. Mikor aludt, mikor pihent délután. When he did his translation work, when he read Shastra, everything. Mikor fordított, mikor olvasta a sásztrát, mindent leírt. And when he did his job, he was, what was he? Judge, magistrate. Yes, magistrate. When he did his magistrate work. Megnézte, hogy mikor csinálta a magisztrátus munkát. And devotees do this. Very advanced devotees, very, very regulated. És a bakták azt csinálják, minden fejlett bakta nagyon szabályozott. So that's why we're talking. Prabhupada also. I was with him for so long, but it was only in the last some years I realized how regulated he was wherever he went. És Prabhupada is ilyen volt, és annak ellenére, hogy olyan sok évet voltam vele, csak néhány évvel ezelőtt értettem meg, hogy Prabhupada milyen szabályozott volt, bárhova is ment. Even though he had the added suspense of traveling all around the world and maintaining a schedule. Még akkor is, amikor az utazás miatt ez így hozzájárult ahhoz, hogy még nehezebb legyen követni egy napi rendet. So it's where to start his schedule is also a little bit difficult. És hogy mikor is kezdődött a napi rendje, ezt is nehéz kicsit megmondani. Because neither did he sleep very much. Mert nem igazán sokat aludt. But I figured we'd start it with preparation for the morning walk. De úgy gondoltam, hogy azzal kezdhetjük, ahogy a reggeli sétára készültünk. So that was, of course, early in the morning before sunrise. Ez korán reggel volt, napkelt előtt. Let's say 5 o'clock in the morning. Mondjuk reggel 5-kor. And it started with him, of course, can't say he bathed. He was told by the doctor not to bathe with cold water and better to do when the sun was high in the sky. És nem fürdött le, az orvos azt mondta neki, hogy ne fürödjön hideg vízzel, hanem ha fürdik is úgy, akkor inkább akkor, amikor már magasan van a nap. So he took the advice from the doctor. És elfogadta ezt a tanácsot az orvostól. I don't know if it was the same doctor or a different doctor. After he had his stroke, 1967, he had a stroke. Nem tudom, hogy ugyanaz a doktor volt-e, mint az, akivel akkor beszéltem, amikor 1967-ben volt egy agyvérzése, stroke-ja. Prabhupada himself said on the Jaladuta he had 2 heart attacks. Prabhupada maga azt mondta, hogy a Jaladután 2 szívinfarktusa volt. In 1967 he had a stroke. Left side of his body was paralyzed. És 1967-ben meg stroke-ja volt, a testének a bal oldala lebénult. He couldn't move left arm, and even his eye couldn't see through his left eye. Nem tudta felemelni a bal kezét, és nem is látott a bal szemére. Medically, they'll tell you you have 3 heart attacks, and strokes. You're dead, or you're going to be immobile rest of your life. Orvosilag azt mondják, hogy ha valakinek 3 szívinfarktusa vagy stroke-ja van,
akkor vagy meghal, vagy pedig mozgásképtelen lesz utána örök életére. But by Krishna's arrangement, Srila Prabhupada recovered. De Krishna elrendezéséből Srila Prabhupada felépült. I think I mentioned the other day, Prabhupada said the pure devotee, his life can be extended by Krishna's arrangement. Említettem ezt, hogy Prabhupada azt mondta, hogy Krishna kegyéből egy tiszta baktának az élete az meg van hosszabbítva. Materially, when you're born, Prabhupada said you have a certain amount of breaths. Anyagi szempontból Prabhupada mondta, hogy amikor megszületsz, akkor megvan, hogy hányszor vehetsz levegőt. And you can't change that. Azt nem lehet megváltoztatni. That's why we hear of yogis, sometimes they live hundreds of years by slowing down their breath. Ezért halljuk néha, hogy a jogik úgy élnek több száz éven keresztül, hogy lelassítják a lélegzésüket. And therefore don't run too much. Ezért ne fussatok sokat. Makes your heart beat faster, less lifetime, quicker death. Gyorsabban ver a szívetek, lassabban, kevesebb lesz az életetek. So anyway, Prabhupada took that advice, and after his stroke, he had one doctor. Prabhupada elfogadta ezt a tanácsot, és a stroke után volt egy orvosa. And he was sitting outside of Prabhupada's room then. Kint ült ő Prabhupada szobáján kívül. And he was talking to Brahmananda and Gargamuni. És beszélt Brahmanandával és Gargamunival. And the doctor said, your teacher, he prays too much. Praise. Pray. Azt mondta, hogy a tanítótok túl sokat imádkozik. He said he needs to exercise more. Ahelyett tornáznia kéne. He said he should go on a morning walk. És akkor elkezdett reggeli sétára menni. Prabhupada went on a morning walk every day. Prabhupada minden nap ment reggeli sétára. Told you yesterday, even in the blizzard of San Moritz, he went on his morning walk in the hallway. Elmeséltem tegnap, hogy San Morison még a hóviharban is kész volt arra, hogy elinduljon reggel sétálni. Okay, so in the morning, of course, he washed himself, he brushed his teeth. Megmosta magát, megmosta a fogát. What did he brush his teeth with? Mivel mosta meg a fogát? Datum. Prabhupada would say called datum. Yes, twig. Datum, így hívta Prabhupada, ez egy kis ágacska. In India, that twig was neem. Indiában ez neem ág volt. You could buy them in Loi Bazaar. You could buy a stack of neem twigs. A Loi Bazárban meg lehetett venni ilyen neem gajakat. Not a plastic toothbrush. Nem egy műanyag fogkefét. You stick in your mouth for 100 years, same toothbrush. 100 éven keresztül ugyanazt a fogkefét dugod a szádba. Some of these houses I've been, they use their bathroom. You see the toothbrush, the bristles are this way all over. They could just keep brushing their teeth with that same nasty toothbrush. Valakinek voltam a házában, bementem a fürdőbe, és elolvott a fogkefe, és látszott, hogy már össze-vissza állnak a sörték, mert ki tudja mióta használta ugyanazt a fogkefét. And if he knew there wasn't datung in the bathroom, when he would go through my room, I would hear one word. És hogyha tudta, hogy nincs már datum a fürdőszobába, akkor hogyha bement a szobámba, egy szót mondott. Datum. And I'd have to run outside and find a tree. És akkor ki kellett futnom és keresni egy fát. In Australia it was eucalyptus, also antiseptic. Ausztráliában eukaliptuszt használtunk, az is antiszeptikus. So wherever you are, you had to learn how to get these twigs. New York City. Akárhova is mentünk, meg kellett találnom, hogy tudok ilyen gajakat szedni, még New York City-ben is. There's parks with eucalyptus trees. Vannak parkok, ahol van eukaliptuszfa. So you learned where there was mango tree, neem tree, eucalyptus tree, and they would make toothbrush. Mangófa, neemfa, eukaliptuszfa, ezekből lehet fogkefét csinálni. Then of course by the time 6 o'clock in the morning, he would sit down, say morning Gayatri, put on his tilak and say morning Gayatri. És reggel 6 körül leült, feltette a tilakját és elmondta a reggeli Gayatrit. And sometimes it was funny. És néha vicces volt. Because when he would be chanting his Gayatri mantra, sometimes devotees would be in the room. Mert néha, amikor mondta a Gayatri mantrát, akkor a bakták bent voltak a szobában. To go on the morning walk. Hogy menjenek majd reggeli sétára. And when they would see Prabhupada grab his Brahmin thread. És amikor látták, hogy Prabhupada előveszi a Brahmin zsinórját,
You would have to do the same as Prabhupada. They would grab their Brahmin thread. Akkor neked azt kell csinálni, ami Prabhupádnak, ők is elővették a brahmin zsinórjukat. And I'd be standing by the door with his cane. Meg ott álltam az ajtónál a botjával. Laughing. Nevettem. To myself. Magamba. Because no one could chant Gayatri mantra as fast as Prabhupada. Senki nem tudta olyan gyorsan mondani a Gayatri mantrát, mint Prabhupád. Even he had an extra line, sannyasi, there's an extra line in there for your Gayatri mantra. Még úgy is, hogy mivel ő szannyászi, a szannyásziknak van egy plusz sor a Gayatri mantrában. So they will be sitting there against the wall chanting to be like Prabhupada. Ott ültek a fal előtt, mondták a mantrájukat, hogy önök legyenek, mint Prabhupád. And then when he was finished, very happily, he would get up and start walking towards the door. És amikor végzett, akkor nagyon boldogan felállt, és elindult az ajtó felé. And I'd be there with the cane. Meg ott voltam a bottal. And with his shoehorn. És egy cipőkanállal. I had an ivory shoehorn we traveled with. Volt egy cipőkanalunk, amivel utaztam mindig. Prabhupada would see what they're doing. He's walking out the door. Prabhupád látta, hogy ők mit csinálnak, de ő csak fogta magát és kisétált az ajtón. He's not laughing out loud, but I know he's laughing inside. Hangosan nem nevetett, de én tudtam, hogy belül nevet. His funny children. He would see all his funny children. Ezek a vicces gyerekek, mindig csak így hívta őket. And when he would walk towards the door, he would put one foot in his shoe, his sneaker, whatever you call trainers, and I put the shoehorn, put it in. És amikor odaért az ajtóhoz, akkor az egyik lábát betette a cipőbe, én fogtam a cipőkanalat, és akkor rásegítettem a lábára. And the next shoe, you didn't put it next to his foot, you had to put it forward because he's walking. As you're putting his shoes on, he's walking out the door. És a másik cipőt nem az egyik cipő mellé kellett rakni, hanem egy lépéssel előbbre, mert nem állt meg, hanem csak úgy ment kifelé, és közben kellett ráadni a cipőt. You had to be very expert with Prabhupada. Nagyon hozzáértőnek kellett lenni. One day devotee asked me, can I put Prabhupada's shoes on? Egyik nap egy bakta megkérdezte, hogy feladhatom én Prabhupád cipőjét? I said, okay. Én nekem, rendben. But it was a mistake. De ez egy hiba volt. He's trying to put Prabhupada, and Prabhupada's standing, and I thought, oh, never again, that's my service. Próbálta feladni Prabhupád cipőjét, de nem sikerült neki, Prabhupádnak ott meg kellett állnia, és úgyse sikerült, és mondtam, hát ilyet még egyszer nem csinálok, ez az én szolgálatom. Nem adom oda másnak. You don't give away your service. Nem adod oda a szolgálatodat másnak. That was the last time I did that. I did it. I knew how to do it, because I knew what Prabhupada did. Utoljára adtam oda bárki másnak, és utána mindig én csináltam, mert tudtam, hogy Prabhupád hogy akarja. Some few places, is all he had to do was walk outside. Bhaktivedanta Manor, there were no car rides. He just walked outside, and there public paths there by the manor, public footpaths. You could just go on in the fields, and that's what he would do. Pár helyen nem is kellett kocsiba ülnie, hanem csak kisétált az ajtón, és ott egyből volt egy ösvény, mint például a Bhaktivedanta Manorba, ahol sétálhatott. Juhu, he would just walk 2 blocks and he was on the beach, nice flat beach. He liked that very much. A Juhun ott csak 2 blokkot kellett menni, és már kint is voltunk a tengerparton, egy ilyen szép lapos tengerpart, Prabhupád ezt nagyon szerette. Most places he would have to get in a car. De legtöbb helyen be kellett ülni egy autóba. But not for a long time, 10-15 minutes. It didn't travel 40 minutes to go on a walk. 10-15 minutes maximum. De nem messzire ment, mindig csak 10-15 percre, nem ment el egy 45 perces autóútra, hanem csak maximum 15 percre. I don't know, his walk 3-4 kilometers. És utána sétált 3-4 kilométert. I said it was long walk. Hosszú séták voltak. And a fast walk. És gyors séták. It was make blood circulate. Hogy keringjen a vér. And I said even his entourage and other devotees sometimes they wouldn't go on the walk because they knew how long it was, and they would get tired. És néha a kísérettel vagy más bakták nem tartottak vele a reggeli sétán, mert tudták, hogy ez milyen hosszú, és nem akartak kifáradni. So for the most part, after the morning walk, he would go into the temple room. És legtöbbször a reggeli séta után bement a templom szobába. And the deity greeting was when he arrived at the temple.
És akkor volt deity greeting, amikor megérkezett a templomba. Just like if he was to do it here, deity greeting say 7 o'clock. Mint ahogy itt a Murtik üdvözlése 7 órakor van. But if he arrived at 7:10, then that's when you greeted the deities. De hogyha 7 óra 10-kor érkezett meg, akkor üdvözölték a Murtikat. But if he arrived at 6:45, you better be ready also for the deity greeting. De ha megérkezett 6:45-kor, akkor jobb volt, hogyha készen voltál, mert akkor kellett, hogy legyen a Murtik üdvözlése. Once in Vrindavan, they were 15 seconds late. Egyszer Vrindávamban 15 másodpercet késtek. He said, why are they late? Miért késnek? 15 seconds. Why are they late? 15 másodperc. Miért késnek? So then after greeting the deities, of course, and he would take Charnamrita, go sit on the Vyasasan, just like we do, and have Guru Puja. Miután megnézte a Murtikat és fogadott el Charanamritát, akkor felült a Vyasasára, és hogy most is csináljuk, akkor Guru Puja volt. Usually he would play kartals. Általában karatalozott. Sometimes he would play the gong. Néha meg gongot ütött. Beat on the gong. And then Srimad Bhagavatam class. És utána volt Srimad Bhagavatam lecke. It's nice. You know, so many things in these lectures on the cassette tapes, they tried to fit them into whatever was on, I don't know, was it 45 minutes or something. So sometimes different things would be cut out. Régen kazettákra volt a felvétel, és a kazettáknak 45 perc volt a kapacitása, és ezért vannak olyan részek, amik nem lettek felvéve. Like the chanting of the sloka. Például a slókának az éneklése. Because of course, chanting would be with who? The Sanskrit editor, Pradyumna. Kik énekelték a szanszkritot? A szanszkrit editor például Pradyumna. And then you could hear Prabhupada chanting along with the devotees, the rest of the devotees. És akkor lehetett hallani, hogy Prabhupada is énekel együtt a baktákkal. He considered himself one of the devotees in the temple. Ő úgy gondolta, hogy egy a többi bakta közül a templomban. Where was it? We heard Govindam prayer so many places. It was either New Mayapur or Budapest. I think New Mayapur. When the Govindam prayers were going on, the last 1 minute, you hear Prabhupada chanting along with the Govindam prayers. Ha meghallgatjátok a Govinda imákat, amiket a Murtik üdvözlésekre hallgatunk, akkor lehet hallani, hogy a végén Prabhupada egyedül énekli a mantrát. It's the best Govindam prayers ever. You hear Prabhupada at the end chanting. Azok a legjobb Govinda imák, amikor a végén lehet hallani Prabhupadot, ahogy énekel. And then Prabhupada gave class. És aztán Prabhupada adott leckét. Usually half an hour. About a half an hour is speaking in class, generally about 1/2 hour. Általában, amikor leckén beszélt, akkor az fél óra volt összesen. You listen to his classes, just incredible classes. És hallgatni a leckét, ezek mindig hihetetlenül jó leckék voltak. Sometimes he 10 slokas, sometimes 20 slokas he would chant in a class. Lecke alatt néha 10 slókát, de volt olyan, hogy 20 slókát idézett a leckén. So then after class, what's next? Class now is over 9 o'clock in the morning, goes up to his room, breakfast. És aztán lecke után, akkor körülbelül már 9 óra van, mire vége van a leckének, felment a szobájába és reggelizett. Told you one of the first times I was in Prabhupada's room before I was his servant was in Los Angeles. Mondtam, hogy amikor először voltam Prabhupada szobájában, mielőtt még a szolgája lettem volna, akkor ez Los Angelesben volt. And Kirtanananda Swami brought myself and Kaladri up into Prabhupada's room. És Kirtanananda Swami bevitt engem, meg Kalindrit a Prabhupada szobájába. Right after class. Közvetlen lecke után. And he introduced us to Srila Prabhupada. És bemutatott bennünket Srila Prabhupádnak. Prabhupada was always very nice. Prabhupada meg mindig nagyon kedves volt. He'd look at us and he asked the one, what is your name? Mert ránk nézett, kérdezte, mi a neved? He said, Kaladri Das Srila Prabhupada. És akkor mondta, hogy Kaladri Das Srila Prabhupada. Then he looked at me, he said, what is your name? Rám nézett, kérdezte, mi a neved? Nothing came out of my mouth. És semmi nem jött ki a számon. And I heard Kirtanananda say,
Srutakirti Srila Prabhupada. És akkor hallottam, hogy Kirtanánanda mondja, hogy Srutakirti Srila Prabhupada. Very nice boys. Nagyon jó fiúk. And then his servant came in with the plate, breakfast plate, fruits. Bejött a szolga egy tálcával, a reggelivel, gyümölcsökkel. Soon as he came in, the plate, Prabhupada looked at him, he said, "Where were you during class?" És ahogy bejött, akkor Prabhupada ránézett, és kérdezte, hogy hol voltál lecke alatt. He said, "Oh, Prabhupada, I was preparing your breakfast." És mondta, hogy Prabhupada, a reggelidet készítettem. Prabhupada said, "Cutting fruit, anyone can do. You should be a class." Összevágni a gyümölcsöket, az bárki meg tudja csinálni, neked ott kell lenni leckén. That was the first time I saw Prabhupada, how he dealt with his servant. Ez volt az első alkalom, hogy láttam, hogy Prabhupada hogyan bánt a szolgáival. I never missed one class, 2.5 years. Never missed a class. És sose hagytam ki egy leckét se, 2,5 év alatt egyetlen leckét se hagytam ki. On Ekadasi, of course, we fast beans and grains on Ekadasi. Ekadasin, ugye ezt tudjuk, hogy akkor böjtölünk, hogy nem eszünk gabonát és hüvelyest. So many times devotees would say, "How did Prabhupada break Ekadasi?" És annyiszor megkérdezték a bakták, hogy hogyan törte meg Prabhupada az Ekadasit. When did he break Ekadasi fast? Mikor törte meg az Ekadasi böjtöt? I'd say after breakfast he'd go upstairs and or after class he'd go upstairs, have breakfast. Didn't matter, all these time schedules, everything. Class was over, breakfast. Lecke után felment a szobájába, és akkor megreggelizett. Nem igazán érdekelték ezek az időpontok, amiket így kiszámolgatnak. Lecke után volt a reggeli. There's nothing wrong finding that time zone there at 7:23 to 10:12 or so many times every Ekadasi. Nincs azzal semmi gond, hogy valaki nézi, hogy 7:23-tól 10 óra 2-ig lehet itt pont megtörni az Ekadasit. I remember in Vrindavan one morning it was like 8 minutes you had to break the fast after Ekadasi. Everyone's running out to try to find some khichdi, break the fast. Emlékszek, egyszer Vrindavanban 8 perc volt, hogy meg lehessen törni az Ekadasit, mindenki kiszaladt és rohangált, hogy találjon egy kis kicsit, amivel meg tudja törni az Ekadasit. Otherwise you're going to go to hell. Máskülönben mész a pokolba. We did it after class, we broke Ekadasi, that's all. De mi lecke után törtük meg az Ekadasit, ennyi volt. And for Ekadasi, our main preparations were carrot halava. És Ekadasin a fő preparáció, az a répa halava volt. Peanuts and raisins. Mogyoró és mazsola. Now there's all these arguments, you can't eat peanuts. És már vitatják ezt, hogy lehet enni mogyorót. Carrots, can't eat carrots. Lehet enni répát. Gaudiya Math says, can't eat carrots, can't eat eggplant, can't eat this, can't eat that. Prabhupada just gave us simple. No beans, no grains. A Gaudiya Math azt mondja, hogy nem lehet répát enni, meg padlizsánt enni, meg ezt enni, meg azt enni. De Prabhupada nagyon egyszerűen megfogalmazta, azt mondta, hogy hüvelyes gabona. So then after breakfast in his room, generally he would see devotees from the temple, managers. És utána, a reggeli után általában találkozott a baktákkal a templomból, vezetőkkel. So that could go on for 1.5–2 hours. És az ment olyan 1,5–2 órán keresztül. And 11:30, what happens? És mi történt azután? Massage. Massage. So I go in there with my gamsha on, bring Prabhupada's gamsha, put the straw mat down on the floor. Felvettem a gamsámat, behoztam Prabhupádnak a gamsáját, letettem a gyékényt a földre. My bottle of sandalwood oil for his head. Fogtam a szantálfa olajat, amit a fejére használtam. Mustard oil for his body. Fogtam a mustárolajat, amit a testére használtam. During the massage, sometimes secretary would come in and read Srila Prabhupada the letters received that day. Masszázs alatt néha bejött a titkár, és felolvasta Srila Prabhupádnak azokat a leveleket, amit aznap kapott. Could be 20 letters a day. Egy nap volt, hogy 20 levél volt. Sometimes more, sometimes less. Néha több, néha kevesebb. And Prabhupada would dictate answers. Prabhupada lediktálta a választ. Sometimes Sanskrit editor would come in. Néha a Sanskrit editor jött be. With questions. Kérdésekkel. So that would happen during the massage. Ez is a masszázs közben történt.
That would go around an hour, 15 minutes, an hour and a half. És az ment egy órán, 1 óra, 4 óra, 1,5 órán keresztül. And you didn't leave one spot on his body until he did that. Then you went to the next spot. És addig nem hagytad abba az egyik részt a testén, amíg nem csinált így, és utána mentél tovább. So then, after massage, it's close to 1 o'clock, then he would walk to the bathroom. I say you would see his little oily footprints as he walked to the bathroom. Masszázs után kiment a fürdőbe, ahogy mondtam, hogy lehetett látni a pici olajos lábnyomait, ahogy ment a fürdőbe. Then he would bathe, put on fresh cloth that was lying on his bed. I would put the cloth on his bed. Lefürdött, tiszta ruhát vett föl, a ruháit szépen kikészítettem az ágyára. And sit down behind his desk. Leült az asztal mögé. Put tilak, all the parts of his body. Tett tilakot a testére. And say Noon Gayatri Mantra. És elmondta a déli Gayatrit. When he's finished Gayatri Mantra, you should have his lunch ready. És mire elmondta a Gayatrit, addigra az ebédnek készen kellett lenni. No waiting. Nem várt. So lunch would go on 15-20 minutes. 15-20 percig tartott az ebéd. You keep bringing him chapatis one at a time until he goes. Vitted be a csapátékat egyesével egészen addig, ameddig így nem csinált. So many things could go on during his lunch, different things in different places. Ebéd közben annyi minden történhetett, különböző dolgok a különböző helyeken. And then after lunch, he took his nap. És ebéd után akkor lepihent. Someone said, how long was his nap? És néha kérdezik, hogy milyen hosszan pihent. Could be half hour, maybe 45 minutes. Fél óra, 3-4 óra. Prabhupada said even up to an hour. Prabhupada azt mondta, néha 1 óra. Then after his nap, of course, he would get up. A pihenés után felkelt. Go to the bathroom. És kiment a fürdőbe. And if he was in Hawaii or Juhu, és hogyha Hawaiion vagy Juhun voltunk, as he was walking, he would walk by me and say, Dab. Akkor, ahogy elment mellettem, akkor mondta, hogy Dab. You know what Dab is? Tudjátok mi a Dab? Coconut water. Kókuszlé. He said Hawaii and Juhu were his favorite places. Azt mondta, hogy Hawaii meg a Juhu a kedvenc helyei. Because they had dabs. Mert vannak nekik dab. And then, now it's 2 o'clock or so. És azután, ez már délután 2 felé van. I was telling Maharaj, then he had his personal bhajan time. Akkor mondtam Maharajnak, az volt a személyes bhajan ideje. For the next 2 hours. A következő 2 órára. That meant he could read his books. Akkor olvasta a könyveit. Play harmonium, chant bhajans, Bhaktivinoda Thakur, Narottam Das Thakur bhajans, chant japa, walk around in his room. It was his personal bhajan time. Játszott a harmóniumon, bhajanokat énekelt, Bhaktivinoda Thakur vagy Narottam Das Thakurnak a bhajanjait, japázott, ott járt körbe a szobájába, ez volt a személyes bhajan ideje. Maybe secretary would come in later, go over more mail. És akkor lehet, hogy később bejött a titkár, hogy még menjenek tovább a levelekkel. And then he could have darshan time. És utána volt darshan idő. So that was more people from the temple and even guests from outside of the temple. Akkor még több ember jött a templomból, vagy volt, hogy vendégek kintről. Then around 8 o'clock or so, he ring the bell. Este 8 felé csengetett. And he'd tell me if he wanted something for dinner. És megmondta, hogy akar-e valamit vacsorára. I didn't mention, of course, every day, lunchtime, rice, chapatis, dal, sabjis. Ahogy mondtam, ebédre mindig rizs, dál, csapáti, szabzsi. And a milk sweet. És teljes édesség. Sandesh was the main one, sandesh. Szandes általában. He said sandesh was a tonic. Azt mondta, hogy a szandes ez egy energetizáló dolog. Not even a sweet, it was tonic. Nem is egy édesség, hanem egy energetizáló dolog. Breakfast time was fruits. Reggelire gyümölcs. Sometimes you could slip in a fruit juice. Néha be lehetett csempészni egy kis gyümölcsitalt. Also sweets. Vagy édességet. Sweets meant milk sweets. Az édesség az azt jelenti, hogy teljes édesség. Every meal
milk product was on his plate. Minden étkezésnél volt valami tejtermék, amit fogyasztott. I told you yesterday, day before, how many sweets on his plate? Mondtam tegnap vagy tegnap előtt, hogy hány darab édességnek kellett lenni. 4, not 3, not 2, 4. 4, nem 3 és nem 2, hanem 4. He said you give 3 to the enemy. Azt mondta, hogy 3-at azt az ellenségednek adsz. That monkey got 3 sweets. Az a majom 3 édességet kapott. That took Prabhupada's slipper. He got 3 sweets. He was enemy. Aki elvitte Prabhupád papucsát, az egy ellenség. And you never knew what he would want in the evening. That was his like... És sose lehetett tudni, hogy akar-e és mit akar vacsorára. Sometimes he would say eggplant, potato and puris. Néha azt mondta, hogy padlizsános krumpli purival. One time he said, do you know how to make paratha? Egyszer kérdezte, hogy tudod-e, hogy kell paratát csinálni? I said, no, Prabhupada. Mondtam, hogy nem, Prabhupád. He said, I'll teach you. De hogy akkor majd megtanítalak. He said, you make a chapati dough and call me. Csináljál csapáti tésztát, és utána hívjál. So I made it and called him. Megcsináltam, hívtam. Came in the room, we're both sitting on the floor by this little 2-burner gas stove. Bejött a konyhába, és akkor leült a földre mellé, a tűzhely mellé, aminek 2 rózsája volt, vagy 2. Said, no, you roll it out like a chapati, but on ghee. Kinyújtotta, mint egy csapátit, de ghin. Instead of sprinkling flour, you put ghee on the marble, roll it out. You put ghee on top of the chapati, and you roll it out like a chapati. Tett gít a kőre, rátette a tésztát, kinyújtotta, kicsit szólt rá lisztet, és akkor arra is tett egy kis gít. Then what do? És aztán mit csinálsz? You put more ghee on the top. Még egy kis gít teszel a tetejére. Then you fold it in half. És utána félbehajtod. And you put ghee on the top. És teszel egy kis gít a tetejére. Then you roll it out again. És utána megint kinyújtod. Then what do? És utána mit csinálsz? You put more ghee on the 1/2 circle. Teszel a félkörre még egy kis gít. Then you fold it over so it's in quarters. Now it's like that. És utána megint félbehajtod, és akkor ilyen alakja lesz. You put more ghee. This is what he's telling me. Ghee, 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 ghee. Never more ghee. És akkor teszel még gítre. Ezt mondta nekem, hogy ghee. So now it's 4 layers. You roll it out, so it looks like that when you're done. És akkor már 4 réteg van, és akkor kinyújtad, akkor így néz ki. Then what do? És akkor mit csinálsz? You put ghee on the cast iron skillet. Megteszel gít a öntött vas sütőre. Medium heat. Vagy az ilyen edényre, középes láng. Put it on the skillet. Belerakod. And what do? És mit csinálsz? You put ghee on the top. Teszel gít a tetejére. After whatever 15-30 seconds, you turn it over. És 15-30 másodperc múlva megfordítod. And what do? És mit csinálsz? More ghee on the top. Még gít raksz a tetejére. So that was paratha. Ez a parata. Then it will puff up some. It's nice and flaky from all the ghee. És akkor kicsit felfolyódik, és ilyen jó, ilyen morzsalékos lesz sok gítől. When I was first with him, he called me in one evening. He said, make puris and chips. Amikor először vele voltam, akkor egyszer mondta, hogy csináljál purit, meg chipset. I said, okay, Prabhupada. Megmondtam, hogy jó, Prabhupada. So I went back and made the puri dough. Visszamentem, megcsináltam a puri tésztát. First you fry that in ghee. És kisütöttem ghee-ben. And for the chips, I got a potato, I peeled it, and I'm slicing real thin, like potato chips, you know. És a chipshez megfogtam a krumplit, és akkor szépen vékonyra vágtam, ahogy a chipshez szokás. Because I'm from America. Amerikából származok. Potato chips. Chips. Slice and malt thin. I said, Prabhupada asked for chips, you know. Szép vékonyra felszeleteltem, mert Prabhupada chipset kért. I never made chips in my life. Egész életemben még sose csináltam chipset. So I, put them in the ghee and frying them up. You have to take them out really quick because they're very thin. Beletettem a ghee-be, hogy süljön, és gyorsan kiszedtem őket, mert nagyon vékonyak voltak. Put them on his plate, sprinkled some salt. Rátettem a tányérjára, megsóztam. And I brought it in with one puri. És akkor bevittem egy purival. Put it down in front of him, offered obeisances. Leraktam elé, ajánlottam a hódolatomat. He looked at them. Rám nézett. He said, what are they? Ez micsoda?
I said, they're potato chips, Prabhupada. Mondtam, hogy hát krumpli chips, He Prabhupada. said, they're not chips. Ez nem chips. He said, anyway, okay. Szóval mindegy, akkor jó lesz. So I went back in the kitchen, made another puri, Visszamentem a konyhába, csináltam egy másik purit, brought it back to him, visszavittem neki, put it on his plate. rátettem a tányérjára, He said, they're okay. és akkor azt mondta, hogy ez így jó. But he didn't ask for any more. De nem kér többet. And he never asked me for chips again. És többet nem kért tőlem chipset se. It wasn't until I went to England, like 20 years later, I realized what chips were. És egészen 20 évvel később, amikor elmentem egyszer Angliába, akkor értettem meg, hogy mi az a chips. In the US, we called them fries, French fries. They were French fries. Amerikában azt úgy hívjuk, hogy sült krumpli. In the US, we were anti-British. Amerikában mi anti-britek vagyunk. They drove on the left side of the highway, we drove on the right side of the highway. Ők bal oldalon vezetnek, mi jobb oldalon vezetünk. They called them crisps, we called them chips. Ők azt mondják, hogy What crisps, they called, mi meg azt mondjuk, hogy chips. yeah, what they called chips, we called French fries. Amit ők hívnak chipsnek, azt mi sült krumplinak hívjuk. At that time, we liked the French because they gave us the Statue of Liberty. We were friendly back then. Angolul ezt úgy hívják, hogy sült francia. Szeretjük a franciákat, mert tőlük kaptuk a szabadságszobrot. Sometimes, what else would he ask for? One time, potato and cabbage. He said, I'll show you how I like it. Egyszer vacsorára krumplit kért káposztával, és azt mondta, hogy megmutatom, hogy én nagy szeretem. He made the potato little cubes. Csinálsz pici kockákat a krumpliból. Grab the green cabbage. Fogod a zöld káposztát. Cut it in half. Félbevágod. And then with the knife, just shredded it like you're making sauerkraut or something. You shred it very thin. És akkor fogsz egy kést, és nagyon vékonyra lereszeled, vagy így fölvagdosod. Then put ghee in the wok. Aztán fogsz egy wokot, gítet. High flame. Nagy lágra. And you put it in there and scrape, scrape, scrape. Even it would become charred. Beteszed, és elkezded kavarni, addig, ameddig így meg nem barnul. I'll tell you one lunch preparation. Elmondok egy ebédpreparációt is. Bhaktivedanta Manor. Bhaktivedanta Manorban. We were just there recently. Nemrég voltunk ott. Just before here. Mielőtt idejöttünk. The kitchen was the closet right next to his room. A konyha igazából az egy szekrény volt a szobája mellett. I had to have them unlock it. Be kellett zárni. Jai Shri Vraja-dhama Sundar Giriraj Maharaj, Shri Gornitai Ki. I had them unlock the closet. I wanted to show my wife, this was my kitchen. Ki kellett, tehát most be volt zárva, de szereztünk egy kulcsot, kinyitottuk a szekrényt, és akkor mutattam a feleségemnek, hogy hát ez volt a konyha. 1 meter by 2 meters. 1x2 méter. You have nice kitchens here. Itt Don't complain about your kitchens. Itt nagyon szép konyhátok van, itt nincs miért panaszkodni. A closet, no running water. Egy szekrény, nem volt folyóvíz. I can't remember what kind of stove was in there, but maid had to make a little stove in there. Nem emlékszek, hogy milyen tűzhely volt, de valószínűleg valami picike kis tűzhely. Because Prabhupada didn't like me far away. Prabhupada nem szerette, a messze vagyok. He had to protect me. Meg akart védeni. So he called me in before lunch one day at the manor. Egyik nap ebéd előtt behívott a Manorban. He said, so you bring to a boil 1 liter of milk. És akkor mondta, hogy forraj fel 1 liter tejet. And curdle it. Curdle. Make paneer. És lemon. Csinálj belőle panírt. He said, and you press the curd. Nyomd ki a panírt. You keep the whey. És tedd félre. In the pot. Egy edénybe. Then the paneer, of course, you make and you cut it in little cubes. És a panírt vágd föl pici kockákra. And you deep fry it. Süsd meg olajban. In what? És utána ghee. Ghee-ben. Ghee. And then you cut up a potato just like the paneer. You deep fry it
in ghee. És aztán fogja a krumplit, vágd fel azt is kockákra, és süss ki azt is ghee-ben. Then you put fresh peas. Aztán tegyél bele friss borsót. All these things you're putting in the way. It's in the pot and it's simmering, not boiling, simmering. És mindezeket önts bele a savóba, ami nem forró, de így pöszörök, hogy hívjuk ezt magyarul, meleg. So the paneer you fried a long time. És a panírt az sok ideig süss. Not golden brown, fried until it was brownish. Ne long time, hard. Ne aranyszínűre, hanem sötétbarnára, addig, ameddig nem lesz kemény. And then you put it in the way. És utána bele kell tenni a savóba. Then you put the potatoes in the way. Beteszed a krumplit is a savóba. Fried. Sütve. Then you put the peas in the way. Aztán beteszed a borsót. You didn't fry the peas. Azt nem kellett megsütni. Then you cut up cauliflower, you deep fried cauliflower, put that in the way. És aztán fogsz karfiolt, és a karfiolt is kisütöd ghee-ben, és azt is belerakod a savóba. Then you made a chance, usual chance, and you put it in the simmering, boiling way. És utána csinálsz csonszot, és a csonszot is belerakod a párolgó savóba. So we had that. It was like a soup. Szóval ezt tette, ez olyan volt, mint egy leves. But lots of fried paneer, potatoes, peas, cauliflower. De sok sült panírral, sült krumplival, sült karfiollal. So I made it for him the one day. Ezt csináltam neki egyik nap. And the next day he said, make it again. És akkor másnap mondta, hogy csináld újra. Next day he said, make it again. És a következő nap mondta, hogy csináld 10 days in a row. That was his main preparation. 10 days in a row. És 10 napon keresztül folyamatosan ez volt neki a főfogás. I've made that at a few programs for the devotees. Párszor főztem ilyet a baktáknak egy programon. We'll have to make that for all of you next year when we come back, that preparation. Jövőre kell majd nektek is főznöm egyszer egy ilyet. Yeah. So then after dinner time, it was 9 o'clock or so, 9 o'clock, he's eating puri, sabji, hot milk, always hot milk. Este, vacsora után, és ez 9 órát jelentett, hogy este 9-kor evett forró purit, meg padlizsánt, meg forró tejet. With a little sugar. Egy pici cukorral. And then by 10 o'clock, give him massage. És este 10-kor akkor masszíroztam. Evening massage, no oil, just dry as he's in bed. Az esti masszázs az nem olajos volt, hanem száraz az ágyában. And you're massaging him, massaging his legs, massaging his feet. Masszírozod a lábait, masszírozod a talpát. And he's very relaxed. He's lying in bed many times with his eyes closed. Én meg nagyon relaxált, fekszik, nagyon sokszor behunja a szemét. Sometimes now it's 10:30 and I'm tired. Néha meg már este 10:30 van, így fáradt vagyok. I'm massaging him. De masszírozom. Sometimes I massage him harder to let him know I'm still there. Néha erősebben masszírozom, hogy tudja, hogy még mindig ott vagyok. Because you couldn't leave until he gave you permission. Mert addig nem lehetett elmenni, még nem adta az engedélyét. But if I massaged him harder, he was more happy, so he didn't. De hogyha erősebben masszíroztam, annak jobban örült, úgyhogy nem működött. And finally he just said, go take rest. És akkor végül mondta, hogy menjen pihenni. And then you'd hear him sometimes. He'd get up 12 o'clock. By 1 o'clock he's up and he's translating. És aztán lehetett hallani, hogy éjfélkor vagy 1 órakor felkelt, hogy fordítson. So that's the end of the schedule, translation work. 1 o'clock in the morning. Ez a napirendnek a vége, hogy fordít reggel 1-kor. And sometimes I'd wake up hearing his voice as he's on the microphone. És néha az ő hangjára ébredtem föl, ahogy beszélt a mikrofonban. Imagine waking up to Prabhupada's voice, translating his books. Képzeljétek el, hogy erre felkelni, hogy Prabhupád hangját halljátok, ahogy fordítja a könyvet. And that would go on and off. And sometimes he'd say something and then he'd rewind it and he'd listen to what he said. És ez ment, és néha, hogy beszélt, utána visszatekerte, és meghallgatta, hogy mit mondott.
And if he didn't like it, he'd rewind it again and he'd say it a little differently. És hogyha nem tetszett neki, akkor visszatekerte és másképpen mondta. So carefully he did these books, his purports. Ezeket a könyveket, magyarázatokat nagyon figyelmesen csinálta. Then you start it all again the next day, same thing as the day before. Everywhere we went. És aztán a következő nap újra kezdődött, ugyanez volt a program, bárhová is mentünk. Set his watch and boom. Átállította az óráját és kész. So just like Bhaktivinoda Thakur had his schedule, but he was in the same place all the time. Bhaktivinoda Thakurnak is megvolt a napirendje, de ő ugyanott volt mindig. Prabhupada followed a schedule all around the world, different places, different time zones, sun setting, rising, different time. He followed his schedule. Prabhupada ugyanezt a napirendet követte az egész világon, különböző helyeken, különböző időzónákban, máskor kelt a nap, máskor feküdt a nap, de akkor ő mindig ezt a napirendet követte. How's that? All right, so last opportunity, I told you this morning, if you have your questions, don't come up afterwards and say, I had to ask this question. Itt az utolsó alkalom, hogy kérdezzetek, utána már ne gyertek, hogy még ezt meg akarom kérdezni. Start there, Mataji. What did Prabhupada said when his disciples changed things? I think Hogy mit mondott Prabhupada, amikor a tanítványok változtattak valamit? When they changed something what Prabhupada set up in a way. I think we described that practically the first day I was here. I talked about don't change anything. The deity worship don't change. What you serve the deity don't change. Anything. He said greatest danger to our movement was changing the deity worship. The greatest danger to our society. Első nap beszéltünk már erről, hogy Prabhupada mindig azt mondta, hogy ne változtassatok semmit, nem kell változtatni semmin. És még azt is mondta, hogy se a Murti imádatban, se máshol, és azt mondta, hogy a közösségünkre a legnagyobb veszély az, hogy a Murti imádatban megváltoztattok dolgokat. He described, I said, I told this the other day, described like kirtans. He said kirtans should be nice, melodious, not loud, loud, loud. Mondtam ezt az egyik nap, mondta, hogy a kirtannak nagyon szépnek és dallamosnak kell lennie, nem pedig csak nagyon hangosnak. Of course he would say things once, twice, three times. He wouldn't say anymore. That was like a limit. Mondott valamit egyszer, kétszer, háromszor, de utána nem mondta, meg volt ez a korlát. Because if he tells you to do something and you don't do it, then that's a big offense. Mert hogyha mond neked valamit, hogy csináld, és nem csinálod, az egy nagy sértés. So he would just stop telling you if you couldn't follow. És ezért csak abba hagytam mondani, hogyha nem voltál képes követni. Less of an offense. Kisebb a sértés. I described in Vraja-dhama, he said, you shave your head every 2 weeks. Elmondtam, hogy Vrindavanban mondta, hogy 2 hetente kell borotválni a fejedet. Minimum. Minimum. Face shaving all the time. I have to shave. I didn't. Tomorrow you'll see me with shaved face. Tomorrow, I promise. Az arcot azt mindig kell borotválni, most már nekem is kell. Holnap ígérem, hogy borotvált arccal fogtok látni. He set up in the temple, brahmachari, sannyasi temple, very, very strict in the temple. Mangalarti, Guru Puja, class. És beállította ezt is, hogy brahmachariknak, szannyásziknak szigorú napirendjük van, ott kell lenni mangaláratin, leckén, kirtanon. He said grihastas can wear any color they want. Azt mondta, hogy a grihaszták olyan szint viselnek, amilyet csak akarnak. Didn't have to be white, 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 white. Nem csak fehér, fehér, fehér. That was also later invention. Az is egy későbbi találmány. I think they feel more renounced that way. Some of the grihastas only want to wear white. Így lemondottabbnak érezhetik magukat, hogy csak fehéret viselnek. But yes, change disease, he called it. Úgy hívta, hogy a változtatás betegség. Another kind of disease, change disease. Ez is egy betegség, a változtatás betegség.
But there's two sides to that as well. De ennek két oldala van. We were discussing that. Like in India, you see, they're very happy not to make any changes. Indiában ott nagyon boldogok voltak, hogy ne csináljanak semmi változtatást. But sometimes neither do they have that dedication to do things in very first class way. De ugyanakkor néha nincs bennük az a eltökéltség, hogy nagyon első osztályú módon csinálják meg a dolgokat. So we have to be careful on both sides. Not that you don't change anything, but you become complacent doing what you do every day. It becomes a ritual. Szóval mindkét oldalon nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy az se legyen, hogy nem változtatunk semmit, hogy ez azt fogja jelenteni, hogy csak ritualisztikus lesz, amit végzünk. Everything needs to be done. Consciousness, Krishna consciousness. That's why it's called consciousness. Minden tudatosan, Krishna tudatosan kell csinálnunk, ezért hívják úgy, hogy tudatosság. I'm not sure whether it was yesterday or tomorrow is going to be the anniversary of the incorporation of ISKCON, 1966. Nem emlékszek tegnap, vagy lehet, hogy holnap lesz az évfordulója annak, hogy bejegyezték az ISKCON-t 1966-ban. It's either just happened or it's going to happen any day now. Incorporation of ISKCON. Vagy volt, vagy lesz egy pár napon belül. So, Saturday. Saturday. That's 29th? What is, no, 19th? I don't know where. I think that's the 19th, right? 19th. 19-én. Yeah. Yeah. Yes. We know. Hare Krishna. We know Krishna loves sugar, and I assume Srila Prabhupada loves sugar as well. So, can I ask you? I know that he loves sandesh, especially almond sandesh. Was that his favorite sweet? What was Srila Prabhupada's favorite sweet? Hogy tudjuk, hogy Krishna szereti az édességet, Prabhupád is szereti az édességet, és úgy hallottam, hogy a szandes, és azon belül is a mandula szandes volt a kedvenc, hogy mi volt Prabhupádnak a kedvenc édessége. So what was that? What was Prabhupád's favorite sweet? Really sweets. I have many favorite sweets. I think sandesh, rasgulla. Édességek. Sandesh, rasgulla. He said he wanted to go back to the spiritual world and eat kachori and madhu with Krishna, so that's also favorite sweet. Azt mondta, hogy azért akar visszamenni Krishnához, hogy ehessen vele kacsorit meg ladut, szóval az is a kedvenc édessége. He liked Bengali sweets. Bengáli édességeket szerette. Yeah. Most any Bengali sweet, he was very happy. Bármilyen bengáli édességet kapott, nagyon örült neki. And he said that's what we should serve the deities, nice milk sweets for Mangal Arati. És azt mondta, hogy ezt kell a murtiknak adni, ilyen szép édességeket Mangal áratikor. But he definitely liked first class sandesh. De az első osztályú szandest, az biztos, hogy szerette. And he told different devotees that Srutakirti made first class sandesh. És több különböző baktának is azt mondta, hogy Srutakirti első osztályú szandeseket készít. He might have told me once, I don't remember, he could have told, but others he definitely said, who made it? He said, first class. Nekem nem mondta, bár mondhatta volna, de másoknak mondta. They make first class sandesh here. De itt is első osztályú szandeseket készítettek. First class. Első osztályúak. Yeah, Prabhupada, I'm sure, is very happy. Vraja-dhama Sundar very happy. Biztos vagyok benne, hogy Prabhupada nagyon boldog, és Vraja-dhama Sundar is nagyon boldog. And on that note, Prabhu, did you learn how to cook from Srila Prabhupada? He was telling you what to cook and how to cook, because you become first class cook. So. Hogy Prabhupádtól tanultál főzni, mert neki főztél, és akkor első osztályú szakáccsá váltál. Hogy Prabhupád tanítottál. Did Prabhupada teach you how to cook? A few preparations, not many, no. He showed me how to use the cooker. Néhány preparációt, nem sokat. Megmutatta, hogy kell a főzőedényét használni. Spicing was very simple. És a fűszerezés nagyon egyszerű volt. Like I mentioned, he showed me how to make a few different vegetable preparations. Meséltem, hogy megmutatott egy pár zöldségételt, hogy kell elkészíteni. And the parathas. És a paratát. But Jamuna was expert cook. De Yamuna, ő egy szakértő szakács volt.
She learned some things from Prabhupada's sister. Pár dolgot tanult Prabhupád testvérétől. I was always just in my room, so I didn't have a lot of opportunity to go to people to find out how to do things. Én mindig ott voltam a szobámban, nem igazán volt lehetőségem, hogy kimenjek és tanuljak emberektől, hogy ők hogy csinálnak dolgokat. But I do know Prabhupada was very happy eating what I cooked. De tudom, hogy Prabhupád nagyon boldog volt, amikor ette, amit főztem neki. As I said, I don't know, 1,000 meals. He never criticized one thing that I cooked. Ahogy mondtam, legalább 1000-szer főztem neki, és egyszer sem kritizált semmit, amit főztem. So that's pretty good. Szóval az elég jó. Tamal Krishna Maharaj said to Prabhupada once, Srutakirti makes first class prasadam. Egyszer Tamal Krishna Maharaj mondta Prabhupádnak, a Srutakirti első osztályú prasadamot készít. And Prabhupada said, yes, he makes nice American prasadam. Ő meg azt mondta, hogy igen, nagyon jó amerikai prasadamot csinál. I didn't know how to make Bengali style. I didn't know all these things that Jamuna knew, of course. Nem tudtam, hogy kell bengálit főzni, meg ezeket, azt Jamuna tudta. But in general, it's what he wanted. De általánosságban ezt akarta. In Calcutta, his sister cooked for him. Kalkuttában a húga főzött neki. And we cooked for him. Meg mi is főztünk neki. So for 3 days I would bring in what I cooked and I would bring in what she cooked. És 3 napon keresztül behoztam, amit én főztem, és behoztam, amit a húga főzött. She smuggled mustard oil in her sari. És ő elrejtette a mustárolajat a száliába. We never used oil in cooking. Mi sose használtunk olajat a főzéshez. Especially mustard oil. Főleg nem mustárolajat. Very strong. Nagyon erős. So the first day I bring it in both plates and Prabhupada takes prasadam. Első nap behoztam mind a két tányért, Prabhupád elfogadta a prasadamot. And the second day. Aztán másnap. And then the third day. És a harmadik nap. The third day I told you everything's 3. A harmadik nap mondtam, minden 3 volt. So the third day I bring in what we cooked, a nice ISKCON prasadam that he showed us. Behoztam, amit mi főztünk, szép ISKCON prasadamot, amit ő mutatott nekünk. And then I went back and got Pishima's plate. Visszamentem és kihoztam Pishimának a tányérját is. Bengali delicacies. Bengáli különlegességeket. And I bring it to the door. Behoztam az ajtóig. Prabhupada said, don't bring that in here. Prabhupád, be ne hozd ide. She's trying to kill me. Megpróbál megölni. He said, you eat it. He pointed to me. He said, you eat it. Rámutatott és mondta, hogy edd meg te. I said, Prabhupada, I can't eat it. Mondta, Prabhupád, én ezt nem tudom megenni. He said, distribute it to the devotees. Don't bring it in here. Hozd ki a baktáknak, ne hozd be ide. She's poisoning me. Meg akar mérgezni. He liked it. Nagyon szerette. But he couldn't digest it. De nem tudta megemészteni. So then I just distributed the one. Szóval csak kiosztottam. And that's why I say he liked what I cooked. Ezért mondom, hogy szerettem, amit főztem. There's a point in life you just can't eat spicy food. Egy idő után nem tudsz már nagyon fűszeres ételeket enni. Stomach starts screaming at you. A gyomrod elkezd veled kiabálni. Many places I've gone to that, happened. Sok helyről, ahol megyek, ez megtörténik. This trip we've been very nice. Everyone was first class what they've cooked for us all over the world. Krishna was very kind to us. Ez az út most nagyon jó volt, mindenki nagyon jót főzött nekünk, Krishna nagyon kegyes volt hozzánk. All right, do you have any dietary requirements? Rákérdeznek, hogy van-e valami étkezési előírásod. We say yes. Salt and hing. Don't use anything else. És mi azt mondjuk, hogy igen, só meg asza, ne használjatok mást. They say, do you like anything special? Akartok valami különlegességet? I'll say, oh, you can cook Chinese, Mexican, Japanese, Italian. Lehet főzni kínait, mexikóit, olaszt. Anything but Indian. Bármit kivéve indiait. Khichdi is nice, simple khichdi like Prabhupada liked it. That's very good. A khichdi az jó, az egyszerű khichdi, hogy Prabhupada is szerette. Yeah. Who else? Yes. 2 of you there? One of them? Yes, Mataji.
You were speaking about Prabhupada's cooker, and one time when Srutakirti Mataji visited us, she brought one. Is it the one are you speaking about? What was the last part? That Srutakirti Mataji, when she visited us, she brought that cooker, yes. Is it the same one? That is the cooker. Igen, azaz. It was given to Jamuna. After Prabhupada left, it was given to Jamuna. Amikor Prabhupada eltávozott, akkor Yamuna kapta meg. And then after she left, what is her name that was with Jamuna? Dinatarani. She gave it to Sruti Rupa. És miután ő eltávozott, akkor Dinatarani odaadta Sruti Rupa Matajinak. We're trying to get her to give it to the temple in Vrindavan so we can put it with everything else of Srila Prabhupada's. Próbáljuk rávenni, hogy adja oda a Vrindavani templomnak, hogy betehessük oda, ahol Prabhupád többi dolga van. Do you want to know a secret? Akarsz tudni egy titkot? No one used that cooker more than me. Senki nem használta annyit azt a főzőt, mint én. Senki. I used it hundreds and hundreds of times. Sok százszor használtam. I said it was my best friend when I traveled with Prabhupada, the cooker. Azt mondtam, hogy ő a legjobb barátom, amikor utazunk Prabhupáddal. Otherwise I wouldn't know what to do without that cooker. Anélkül a főzőedény nélkül nem tudtam volna, hogy mit kezdjek. Yes. There was one more here. Yes. You were mentioning the first evening that Srila Prabhupada invited you to the lunch with Yamuna Mataji. Yes. The next day you had to make the lunch. I never did, no. It was the principle. I couldn't have cooked in that kitchen. I wouldn't know what to do with a bucket and a piece of cow dung. I would have never survived. Nor would she have been very happy eating what I cooked. But he was making a principle. Mesélted, hogy amikor Yamuna főzött, akkor Prabhupád hívott, hogy egyél vele, és mondta, hogy másnap neked kell főzni neked kell főzni neki, hogy az hogy sikerült. Hát végül nem csináltam meg, mert nem tudtam volna mit kezdeni egy vödörrel, meg pár tehéntrágyával, de ez egy el volt, amit akart hangsúlyozni Prabhupád. No, she cooked for Prabhupada every day. She was amazing. Ő főzött minden nap Prabhupádnak, ő lenyűgöző volt. And sometimes it was much more than 45 minutes as well. You can't cook like that. 45 minutes make all these amazing things that she made. For mine was everything fast because I'm giving him massage. So it was kind of a different. És az több volt, mint 45 perc, mert annyiféle szép dolgot nem lehet 45 perc alatt megfőzni. Az én esetem más volt, mert én közben masszíroztam, amíg főztem. Thank you so much for the class and sharing so much. You know so much what it feels like to be in Srila Prabhupada's presence. And so, if it's not too personal, since Srila Prabhupada left, are there particular experiences you had where you felt like you were back with Srila Prabhupada? And second part, can you recommend for us how we can bring Srila Prabhupada more into our lives, to make him more present? Nagyon sokat voltál Srila Prabhupádnak a társaságában, és hogyha nem túl személyes, akkor azt szeretném megkérdezni, hogy mióta eltávozott, volt-e valamilyen élményed, ami erősíti ezt a személyes kapcsolatot, és a másik rész, hogy mit javasolsz nekünk, hogy mi hogyan tudjuk erősíteni a személyes kapcsolatunkat Srila Prabhupáddal. I've had dreams about him different times. Voltak álmaim róla különböző időpontokban. I had one this morning, first time in a long time. I won't tell you what it was because it was really interesting. És ma reggel is vele álmodtam. He was very kind to me, though, I can tell you, and I woke up right away. Hosszú idő óta először vele álmodtam, nem mesélem el, hogy pont mi volt, de erre keltem föl. And a couple of the dreams weren't like dreams at all. He was definitely right there. És voltak olyan álmaim, amik biztosan nem álmok voltak, hanem közvetlenül ott állt. Like I say, always 4 o'clock in the morning. He always comes around 4 o'clock in the morning wherever I've been. Mint ahogy meséltem, mindig reggel 4-kor szokott jönni, akárhol is voltam. And you want to become closer to Prabhupada, just have to invite me more often. Haribo, és
That's what you want to do. You can. There's so many videos, Prabhupada's disciples, right? And thereby Siddhanta Prabhu. Hearing these things, very nice, people's personal accounts. Ha közelebb akarsz kerülni Prabhupádhoz, akkor nem kell más csinálni, csak meghívni engem gyakrabban. És vagy emellett még csinálhatod, hogy annyi videó van, ahol beszélnek a bakták a saját személyes élményeikről, és akkor azokat lehet nézni, vagy olvasni a könyveiket. He's certainly there in his books, there in his instructions. Egyértelműen benne van a könyveiben, az utasításain keresztül. But when you hear from someone that's describing a story, that an exchange they had with Prabhupada, it becomes very easy to connect. De amikor hallasz egy történetet, amikor valaki elmeséli, hogy hogyan kommunikált Prabhupáddal, akkor az egy olyan dolog, amelyhez nagyon könnyű csatlakozni. Just like if I was to tell you a story from Krishna book, you'll enjoy it. Ha elmesélnék egy történetet a Krishna könyvből, akkor élveznétek. But if Prabhupada tells you a story about Krishna, it's a whole different level. You're thinking, he's right there. De hogyha Prabhupada mesél egy történetet a Krishna könyvből, az egy teljesen másik szint, mert ő ott van. It's just a fact. If I say something Prabhupada said, Prabhupada did this, you can connect very quickly. Szóval ez így működik, hogyha ha én mondok valamit, hogy Prabhupada ezt mondta, vagy ezt csinálta, akkor ehhez nagyon könnyű kapcsolódni, remélhetőleg. You just have to want Prabhupada more and more all the time. Csak kell hallani Prabhupádról többet és többet. And then by that, then you're able to want Krishna more and more. És akkor ezáltal egyre jobban akarod majd Krishnát. In Mexico City, after a class, during the class, Prabhupada was saying how at the time of death, our whole goal is to remember Krishna at the time of death. Egyszer Mexico Cityben a leckén mondta Prabhupád, hogy nekünk az a céljunk, hogy tudjunk majd emlékezni a halálunk pillanatában. So at the end of class, és aztán úgy fejezte a leckét, one older lady raised her hand. Egy idősebb hölgy felemelte a kezét. And she said, what if we can't remember Krishna at the time of death, but we remember you? Mi lesz, hogyha nem tudunk Krishnára emlékezni a halálunk pillanatában, hanem rád fogunk emlékezni? Jai Shri Shri Vraja-dhama Sundar ki jai. I don't like that. That's how what I sometimes set my alarm. That's the tune. Whenever I hear it, I just become irritated. Ki nem állom ezt a hangot, mert ez az ébresztőmnek a hangja, és ahogy meghallom, akkor egyből elfog ez az érzés. So she said, what if we remember you? Mi lesz, hogyha rád emlékezünk? Prabhupada said, that's okay. Prabhupada azt mondta, hogy az jó. So what do you know about Prabhupada? It's Krishna. We don't know anything else about Prabhupada, but his love for Krishna. Bármit is tudunk Krishnáról, az Prabhupádtól jött, és what was the second part? His love for Krishna, Prabhupada's love. That's all we know about Prabhupada is he loves Krishna. És amit tudhatunk Prabhupádról az az, hogy hogyan szereti Krishnát. I told you, he said, I love Krishna, you love me, so you love Krishna. És azt mondta, hogy én szeretem Krishnát, ti szerettek engem, szóval ti szeretitek Krishnát. Yes. There and then over there. Okay, yes, go on. May I ask 3 questions? No. Once a devotee on the morning walk said, Prabhupada, can I ask a question? Egyszer egy reggeli sétán egy bakta megkérdezte, hogy Prabhupád, kérdezhetek egyet? He said, material or spiritual? És kérdezte, hogy anyagit vagy lelkit? The devotee said, spiritual, Prabhupada. És a bakta mondta, hogy lelkit, Prabhupada. He said, oh. És akkor azt mondta, hogy oh. You can ask one for starts. Pick your one. You know that last time at Satyaraj Prabhu prepared 25 questions to ask Prabhupada at the end of the lecture, but Prabhupada answered them during the lecture, all 25 of them. Where is that ivory shoe thing now? Go ahead. I didn't get it. He asked where the ivory shoehorn is. Hogy hol van most a cipőkanál, amit használtál? Vrindavan. Vrindavanban. He has his golden Tulsi chain. I saw it at Bhaktivedanta Manor. They
they have a case in his bathroom there. It's a beautiful bathroom. Volt neki egy arany tószimalája, azt a Bhaktivedanta Manornak adtam, és akkor ott ki van állítva. His bathroom in the manor is bigger than our flat in Vrindavan. A Prabhupád fürdőszobája a Manorban az nagyobb, mint a mi egész házunk. So there are different things, some things in Atlanta, New Mayapur. Különböző dolgok különböző helyen vannak, Atlantában, Új Mayapur, Vrindavan, Mayapurban, Vrindavanban, Hawaii, there's different Prabhupada paraphernalia all over the world. Hawaiion különböző Prabhupád kellékek vannak az egész világon. At the manor I recognized many things. A Manorban ott sok minden dolgot felismerek. In New York City, in Brooklyn, he has a dozen different items from Srila Prabhupada. New York Cityben, Brooklynban ott is legalább egy tucat különböző kellék. They have one of the best. És nekik van az egyik legjobb. It's the shoes Prabhupada wore when he got off the Jaladuta, his plastic white shoes. Az a cipő, amivel Prabhupada leszállt a Jaladutáról, egy műanyag fehér And cipő. those shoes, they have cracks on the bottom. És a cipőnek a talpa el van törve. And Prabhupada put a piece of cardboard and taped it on there. He wore those shoes. És Prabhupada fogott kartonpapírt, és az aljához ragasztotta. They gold-plated them. They gold-plated those shoes. Bearanyozták ezt a cipőt. But even that has been coming off. But we put those shoes on our head. Those shoes, very special shoes. De az is lejön, mert mindenki a fejéhez érinti, ez egy nagyon különleges cipő. Brooklyn. If you ever go to Brooklyn, you have to get into Prabhupada. It's not open all the time. Ha Brooklynba jártok, akkor be kell oda menni, ez nincs mindig nyitva. And he has one item I was very happy to see. És van egy dolog, amit nagyon örülök, hogy láttam. He has this little silver thing, it's like this long. Egy pici ezüst dolog. And you push it this way and push it that way. El lehet itt tolni erre is, meg arra is. You push it one way, it's a toothpick, silver toothpick. Hogyha eltolod az egyik irányba, akkor az egy ezüst fogpiszkáló. And you push it the other way, and it's got a teeny weeny spoon for cleaning your ears. És ha a másik irányba tolod el, akkor meg egy icipici kanálka, amivel a fület lehet tisztítani. We have a few things. Nekünk is van egy pár dolgunk. That we haven't turned over to anyone yet. De még nem adtuk oda senkinek. She doesn't like to turn over anything. Ő nem akar odaadni semmit. I don't share. She don't care what anyone says. You don't? I don't share my maha. She don't share her maha. Nem fogja másnak adni a maháját. We have a sponge I used to massage Prabhupada with in the final months. Little piece I have. Upendra gave it to me. Van egy pici darab szivacs, amivel Prabhupádot az utolsó időben masszírozták. He has some hairs from his head. Van a haj tőle. And I have one other thing. És van még egy dolog. Two other things. Kettő. I have 4 pieces of rice left from his plate from 1975 from his plate. Van 4 szemrizsem, amit 1975-ben a tányérján hagyott. I had a dozen at one time and I gave them away like. Volt egy tucat, de aztán egy időben elosztogattam. Now no giving away. Most már nem adok semmit. 2 devotees, I put it in their mouth when they were dying. 2 baktának a szájába tettem, amikor That meghaltak. we did. That much we did, huh? Ennyit csináltam. And then I have a chatter that he wore. I told you when I first became his servant. That chatter, I have that chatter. És van egy csadorom, amit mondtam, amit viselt, amikor először a szolgája lettem. And we have his slippers. We haven't brought them ever here, have we? Tomorrow morning I'm not giving class. Maharaj asked me to give you class. What? Maharaj asked me to give one more class. What can I say? Maharaj kérte, hogy holnap reggel is tartsál leckét. Quick class tomorrow morning. Mit mondhatnék? Okay. All right. So we'll bring those slippers. So Prabhupada, he wore them on a Japan Airlines flight.
Akkor áthozom majd a papucsot is, Prabhupada, ezt a japán... Airplane slippers. Japán repülőviselt, ilyen repülő papucs. So we take them wherever we go. Mindenhova magunkkal visszük, ahova megyünk. We make offerings, prasadam, we offer them the Prabhupada slippers. És felajánlunk prasadamot is ezeknek a papucsoknak. They're celebrating their 50th anniversary as well. Ők is ünneplik az 50. évfordulójukat. Yeah. So, yes, Mataji. Köszönjük nagyon szépen ezeket a csodálatos leckét. Említettem most, hogy Prabhupának nagyon szabályozott volt a napja. Thank you very much for these wonderful classes. You mentioned that Prabhupada's schedule was really regulated. Yes. And that means you as a personal servant, you had a really intense day every day. Yeah, we were very unregulated. We were unregulated. Mi meg nagyon szabályozatlanok voltunk. To keep his regulation, we were unregulated. Annak érdekében, hogy ő szabályozott lehessen, mi nagyon szabályozatlanok voltunk. Now again, very unregulated. És most megint nagyon szabályozatlanok. Here we've been regulated. Itt szabályozottak voltunk. Out in England, every night, 11 o'clock at night, 12 o'clock at night, going to bed after evening programs at people's houses. Angliában ott mindig 11-kor, 12-kor feküdtünk le este, mert különböző programok voltunk. Whenever you do a program at someone's house, you're always lucky to be home by 11 o'clock at night. Ha valakinek a házába csinálsz egy programot, akkor szerencsés vagy, ha este 11-re hazaérsz. And we surrendered to it. De meghódoltunk ennek. You just have to surrender. I never would do it before. Never would I do it. I say, no, I'm not doing. Meghódoltunk, de előtte sose csináltam ilyet. Mindig azt mondtam, hogy nem, én ezt nem fogom. That's why sometimes you don't see me in the early morning. It's just like you get home and anyway, it's late. I don't like late. Néha ezért nem lehet reggel látni, mert nagyon későig elhúzódik, és én nem szeretem, hogyha nagyon későn vagyunk. Ayurveda says you should be sleep by 10 o'clock at night at the latest, according to Ayurveda. Az Ayurveda azt mondja, hogy legkésőbb este 10-re már aludni kell. And you can get up any time after 2 in the morning, and your body will renew all of send out all its toxins, renew all its different organs. Those 4 hours very important. És reggel 2 után már bármikor fel lehet kelni, mert ez elegendő a testnek, hogy akkor megcsinálja a tisztítást, és hogy erőt nyerjen. And in general, Prabhupada was in bed by 10 o'clock. És általánosságban Prabhupada már 10-kor ágyban volt. 90% of the time. 90. Yeah. Srila Prabhupádnak kevesebb alvás is elég volt, mert egy idősebb. Srila Prabhupada needed less sleep because he was senior. És hogy tudták ők például, Srutakirti Prabhu napjába belerakni a személyes dolgait, a saját zsapláját, mikor tudott enni, mert minden más időben előkészítette Prabhupádnak a napi rendjeihez dolgokat. So how did you keep it up with his schedule, with your own things, your own japa, your own prasadam, your own resting? I struggled at times. Yeah, sometimes struggled. We all did with Prabhupada. Időnként killottam, mint mindenki más Prabhupáddal. That's why they say, I was with him 2.5 years, longest standing servant. That was the longest because it was difficult. Ezért is van az, hogy én a 2,5 évemmel én vagyok az, aki leghosszabb ideig volt a szolgája, mert ez nehéz. But he also gave you a lot of mercy. De ugyanakkor nagyon sok kegyet adott. And he continues to do it, this whole trip. És máig is folytatja ezt, ez az egész út is az. I see it, no different. He's been so kind in this trip. I never imagined, you know, I could, when I booked all these things, 80 days traveling, 8 countries. Láttam ezt már akkor, amikor nekiindultunk, hogy milyen kegyes, hogy elindulunk egy 80 napos útra, 8 különböző országba. We were in England 9 days. 9 napot voltunk Angliában. And we went 1, 2, 3, 4, 5, 6 different places in 9 days. És 9 nap alatt 6 különböző helyre mentünk. One day, Saturday, it was a Saturday, I gave Bhagavatam class in the morning.
Egyik nap, szombaton reggel bágoltam, leckét tartottam. I gave a Vanaprastha class at noontime. Vanaprastha leckét tartottam délben. We got an invitation to someone's house for lunch, which is also a program. Ebédre meghívást kaptam valakinek a házába, amiről kiderült, hogy az is egy program lett. Then 7 o'clock was class at Soho Street, hour away. Este 7-kor meg a Soho Streeten, amely egy órányi útra van, ott tartottam leckét. And they had already advertised that I was going to go out on Harinam that night, so I had literally no choice, even though I didn't want to. És már meghirdették előre, hogy lecke után meg kimegyek Harinámozni, So úgyhogy nem volt választás. 1, 2, 3, 4, 5 different programs on Saturday. Szóval szombaton 5 különböző programon voltam. And the Harinam happened to be on Gay Pride Parade night. És a Harinám az ez meleg felvonulás napján történt. Tens of thousands of people, young people out on the streets, intoxicated. Több tízezer fiatal volt az utcákon, teljesen mámorosan. Half of them didn't know whether they were men or women. Fele azt se tudta, hogy fiú vagy lány. That's why they're all intoxicated. Ezért voltak mámorosak. But it was so much fun. I had a wonderful time. Mi nagyon jól éreztük magunkat. Because they were very open. They would chant and dance and. Nagyon nyitottak voltak, énekeltek, táncoltak. So, you know, you make sacrifices, you get mercy. Hogyha áldozatot hozol, akkor kegyet kapsz. No sacrifices, you don't get any mercy. Hogyha nem hozol áldozatot, nem kapsz kegyet. Like Lord Brahma, well, what did he hear? Tapasya. Mint az Úr Brahmán, mi volt, amit hallott? Tapasya. You have to do tapasya. Tapaszját kell végezni. Then you get lots of mercy. És akkor kapsz sok kegyet. That's why I've gone to 8:15 tonight. Azért mentem ma 8:15-ig. But now that we have class tomorrow morning, I think we can stop here. De úgy, hogy lesz holnap is lecke, akkor megállhatunk most. All right, so you'll have to, maybe tomorrow morning you'll get to ask another question, and the rest of you, it'll be less class, more questions, we'll see. But I guess I'll be seeing you all if you come tomorrow morning, and thank you all for being here. Akkor holnap még újra találkozunk még egy leckén. Köszönöm, hogy itt voltatok. And again, neither of us, we can't thank you enough for being the wonderful devotees that you are here. És nem tudjuk elégszer megköszönni, hogy ilyen csodálatos bakták vagytok itt. And thank Maharaj for giving us so much nice facility. És megköszönni Maharajnak, hogy ilyen szép körülményt biztosított. Letting us have lunch with him every day. Mi minden nap vele ebédelhettünk. And glorifying him for doing what he does here. You're all just amazing devotees, and just keep doing it. És hogy dicsőíthessük őt azért a csodálatos dologért, a csodálatos baktákért, amit ő csinált itt. And you'll have all of Prabhupada's blessings, huh? És biztos az, hogy Srila Prabhupádnak az áldásait megkapjátok. So many times people come up. See, here you don't. We travel around all these people. Give me your blessings, give me your blessings, give me your blessings. Annyiszor előfordul, hogy az emberek odajönnek, hogy add az áldásodat, add az áldásod, add az áldásod, itt és nem csináljátok. Prabhupada would say, blessings are there, the sunshine is there, you just got to step into the sunshine. Prabhupada azt mondta, az áldások ott vannak ugyanúgy, mint a napsütés, csak ki kell állni a napra. So the blessings are there, you got to earn blessings. They don't just get a tap on the head, you're blessed. It doesn't work like that. You got to work for it. Az áldások ott vannak, csak értük kell menni, dolgozni kell értük. Ez nem úgy működik, hogy csak megérintik a fejedet és kész, hanem ki kell őket érdemelni. And I see you're all working very, very nicely. És látom, hogy mindannyian szépen dolgoztok. My congratulations to all of you. Gratulálok mindannyiótoknak. Thank you. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Jai.